Megsüt már kenyér? Még most kell! Jó napot kívánok! Még találkozunk! Fogácsa, az már elment. Nem láttál valamit? Hát nem odaálltam. Jaj, nem áll. Vakuzz le! Le van vakuzz. Hát akkor meg. De most hol van az első tepsi? Ott van be. Mind a kettő ott van. Már le van szedve a fólia. A rangban elaludta is. Holnap vagyok. Nem egy pillanat. Ilyenkor már nem szabad. Szerintem most, amíg még ilyen szépen idesít ez a bokor, annyira szép színe van ennek a bokornak, igazi őszi, hogy jöjjünk már össze egy csoportként. Molly! Molly! Gyertek, mindenki jöjjön már ide. De akkor a makra vagy a... De úgy, hogy mindenki... Zsolt ért a felvételét. Jó, biztos egy jelző, hogyha valaki István, igyál valamit. Ittam, most már csak visszajutottam. Az anyja is ilyen volt amúgy, vagy nem az ő anyja, de... Hát eléves A happy tényleg aki amúgy tényleg fenomén. Juri! Itt van. Hol? Mondtam. Köröttem? Várjál már! Nincs itt. Harmadik éves. Állati helyes. Elmegyünk rá, amikor egy szigeten volt a rendezve, nem tud felszabadulni, vagy nem tudom. Kaja? Annyiszor tudta játszani. Hát mindent bevetett. Na végre. Szia, Molly kutya! Vinci! Vinci! Nem kell. Nem az a baj. Nem az a baj, hogy én hoztam salátát, nem tudom, hogy hol van. Jöhetsz.